Anya! Istenit! Mi az ördögöt akarsz, fiam, a szentségit? Bemehetnék a mosdóba, kérem. Mit akarsz csinálni? Kis dolgot, vagy nagyot? Nagy dolgot. A fenéket. Itt nem fogsz nekem büdösíteni. Ebben a házban, ha valaki büdösít, az én vagyok. De Mr. Jones, várjon, Mr. Jones! Francba! Anya! Szarba! Smokey! Hey, Smokey! Smokey, mi a fenét csinálsz te ott hátul? A francba! Semmi különöset, maradj ott, dolgozom valami, ne gyere közel! Arra kértél, hogy mossam meg a kocsidat. Nem felejtettem el, maradj vesztek! Nézd, haver, lehet, hogy nem vagyok a világ legeszesebb embere, de ebből a szögből úgy látszik, mint hogy éppen szarnál. Igazán, tűnj a francba az udvarunkról, jó? Ó, mégis jól láttam, csak nem kukoricát ettél. Tűnj már a francba az udvarunkról! Jó van, Nigger! Na ide figyelj, csak szólj, ha befejezted, és eltakarítom a szarodat, potom $2. Hé, Izsel! Mi van? Kérlek, ne mondd el senkinek, rendben? Emiatt ne aggódj. Legyen ez a kettőnk titka! Jó van, hallgatni fogok. Hé! Smokey itt van hátul, és éppen szarik! Izsel! Senki másnak nem fogom elmondani.